Na, sziasztok srácok! Kiültem egy kicsit a hintaszékbe. Gondoltam, elújságolom nektek is, hogy eladtam a KTM-et. Kb. 3 napja vitték el, most júliusban. De lehet, hogy mire kimegy ez a videó, már augusztus lesz, vagy szeptember. Mert egy csomó KTM-es videót leforgattam, megvágtam, be is időzítettem, úgyhogy folyamatosan fognak felmenni. Lényegében most mennek fel még a jogsis videók, amikor ezt a videót készítem. Pontosan, konkrétan az A1-es jogsiról készült videók. Szóval azok felmennek, utána meg, ha jól tudom, akkor lesz 2 vagy 3 ilyen motovlog, amikor elutaztunk a tesómmal pár helyre. Majd kb. Azután adtam el én a KTM-et. Úgyhogy kb. Ilyen egy hete adtam el múlt hét hétvégén. Fáj a szívvel váltom meg tőle, rengeteg emlék fűzött hozzá. Ugye ott volt az a brutális hang, ami annál a motornál volt. Már egy olyan motorom nem lesz, amilyen hangos lesz szerintem. Annak a hangja azzal a rendszerrel, az valami hihetetlen volt. Nagyon sok jó élményem is fűz ahhoz a motorhoz. Rengeteg helyet bejártam vele, ugye még Magyarországról is elmentünk Balatonra. Elvileg mire kimegy ez a videó, akkor már fogjátok látni a balatonos videót is. Szóval nagyon szupi, úgyhogy kicsit sajnálom, hogy eladtam, de hát minden motort sajnál az ember, hogyha elad, ez természetes dolog. Úgyhogy lényegében csak ennyit szerettem volna, hogy eladtam a mocit, és most jöhet a következő motor. Vajon mi lesz az, úristen? Valami 1000-es? Valami 1290-es? Vagy valami 900-as? Írjátok meg a tippjeiteket, hogy milyen motor lesz szerintetek ide kommentben. Úgyhogy hát, ha eltalálja valamelyikőtök. Konkrét példákat nem fogok mondani, mert nagyon sok motor van, ami tetszik, és fogalmam sincs, hogy melyiket vásároljam meg. Újonnan nem szeretnék motort vásárolni, már most nagyon felmentek az árak, nagyon túl van árazva az összes motor így újonnan. Szóval mindenképp így használtan szeretnék, nem öregebbet, mint 4 éves, úgyhogy kb. Ilyen 2-3-4 éves motort szeretnék vásárolni. Azok még így egész tűrhetőek szerintem, meg ugye ott már jobb az elektronika is, stb. Szóval nem tudom, gondolkoztam a Yamahákon, gondolkoztam a Kawasakikon, gondolkoztam a Triumphon is amúgy, és a KTM-en is bizony. De ott az a baj, hogy ott mélyen a zsebbe kellene nyúlni, szóval nem tudom mire, srácok, konkrétan tanácstalan vagyok, fogalmam sincs, de rajta vagyok az új motor vásárlásán. Nem tudom, meddig nem lesz most videó is, lehet, hogy mivel nincsen meg a moci, szóval kicsi szünet talán, úgyhogy és utána, hogyha találok egy motort, akkor azonnal készítem a következő motovlogot, és jövök is nektek az új motorral, az új motovlogokkal. Ennyi lett volna ez a kis rövid bejelentkező videó. Tényleg komolyan nem tudom, hogy milyen motort fogok vásárolni, ez még a jövő titka. Mondom, nagyon sok fog azon is múlni, milyen állapotban lesznek a motorok, amelyek megtetszenek. Továbbá, hogy milyen évjáratúak lesznek, milyen felszereltséggel lesznek a motorok, úgyhogy nagyon utána fogok nézni mindennek, nem akarok belevásárolni a szarba, úgyhogy ja. Úgyhogy lényegében, ami tuti fix, hogy esett motor nem szeretnék, ami már eldőlt, vagy esetleg valami belehajtott valaki, vagy bármi történt vele, tuti nem szeretnék, úgyhogy a külalakra is nagyon fogok adni, hogy minden tip-top legyen az új motornál. Továbbá arra is, hogy minden szerviz meg legyen oldva, olajcserék, stb. Kötelezők, a kiskönyvet is meg szeretném nézni, a mecsétek, stb. Kutyusom már protestál a háttérben. Na, szóval így, úgyhogy ennyi. Amint meg a motor, én jövök a következő motovloggal, remélem, hogy várjátok. Tippjeiteket írjátok meg nekem kommentben, és hát, ha valaki eltalálja. Hogyha eltalálja valaki, akkor annak jelzek egy szívecskével, hogy teli találat. Ha nem, akkor nem a jövő titka. Gondolom, halljátok a kutyust. Na szóval ennyi lett volna ez a mai kis rövid bejelentkező vlog. Remélem, hogy tetszett. Mindenképp kommenteljetek, és ha kíváncsiak vagytok az új motorra, ha nem szeretnétek lemaradni róla, hogy mi lesz az új gép, akkor mindenképp iratkozzatok fel a csatornára,
nyomjátok be a kis csengőt, és akkor találkozunk legközelebb. Szóval én most búcsúzom, nem tudom meddig, de hát lehet, hogy hamarosan találkozunk, lehet, hogy hamarabb mi hinnétek. Na, sziasztok!